Esport1.hu. Minden esport egy helyen. Szeretnélek köszönteni titeket, ugye a Wild két tagját, Bondadit és Herkit itt az Esport1 podcast berkein belül. Hát először is köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásokat. Hello, szia Dizzy! Üdvözöljük a nézőket, mi köszönjük a meghívást! Ugye, hát javában zajlik a KNTH Magyar Nemzeti E-sport Bajnokság, és nagyságrendileg ez lenne szerintem a fő vonalvezetése a mai beszélgetésünknek, de egy picit én szeretném, hogyha visszarepülnénk az időbe, mert hát azért mégiscsak ti vagytok ugye az első szezonnak a bajnokai, és hát kicsit az, hogy hogyan tekintetek vissza erre az időszakra, és összekapcsolván a második szezonnal milyen volt igazából a köztes állapot, amikor ugye fel kellett készülnötök, és hát nagyságrendileg akár azt is ide vehetitek, hogy milyen volt eddig a második szezon, mert azért többen elmondták, de talán ez kívülről is látszik, hogy így a folytatás az azért valamennyivel erősebb, mint volt ugye az első szezon kapcsán. Kezdette Herka szerintem. Ja, jó, hát igazából az első szezonhoz képest ez a második, ez egy nagyon nagy pofon igazából szerintem nekünk. Mert úgy álltunk hozzá az elején, hogy hát ezt ugyanúgy meg fogjuk nyerni, kb. Ugyanúgy, hogy maximum egy meccset bukunk, esetleg egy-két döntetlennel, és így jött a szomorú igazság, hogy vannak azért más magyar csapatok is, akik készülnek, mondjuk jó, nyilván nem az a fő dolog, hogy nekik tudjuk csak be, hogy ők játszottak jól, de nyilván ők is jól játszottak, jobban, mint mi, ezért tudtak nyerni, viszont rengeteg bukott kört, bukott meccset, döntetlen, kb. Saját magunknak köszönhetünk egész szezonbe. A két szezon közötti felkészülés az elég érdekesen ment, ugye két játékos is cserélni kellett, sőt, hármat. Ugye az eredeti csapatból, még a szezon 1-esből csak Popet és én maradtunk, mert ugye Tontu csak az M-nebre jött, Dino félig meddig abba hagyta, majd visszatért a Salamander színeibe, majd megint abba hagyta, és ugye Heti pedig elment ugye a Salamanderbe még jóval a M-nap kezdete előtt, előző után, kb. Egy hónappal. Úgyhogy elég nehéz volt három új játékossal így egyáltalán felkészülni, főleg úgy, hogy közülük kettőnek kb. Nulla kompetitív tapasztalata volt benne. Igen, és igazából ez, hogy nulla kompetitív tapasztalat, ez tényleg ez nem azt jelenti, hogy nem tudok játszani a játékkal. Nyilván azért kerültek be a Wildba, mert magasan művelik magát a játékot. Sokan, akik nem voltak versenyjátékosok, azok nem is igazán tudják talán, hogy miről beszélünk. Akár ez is lehet valamikor valamilyen podcastnek a témája. Ez mit is jelent, hogy milyen az, amikor egy játékos versenyszerűen játszik, és mi az, amikor csak szimplán jól játszik valaki egy játékkal, mert a kettő között, hát szerintem ég és föld a különbség. Nem, Herki? De, teljes mértékben. És ugye mi felvettünk potenciálisan kinevelhető játékosokat, ugye itt volt Márki és Soma, és hát neki kellett megtanítani a valódi e-sport csinyát és binyát, Csonki pedig úgy csöppent be ide, hogy azt hittük, hogy vele is valami hasonló lesz, de aztán egy elég pozitív csalódás volt, mert kb. A legstabilabb játékos lett azonnal a csapaton belül. Nem tudom, hogy engedtek-e betekintést így a kulissza titkokba, de hogy hogyan sikerült mondjuk ezt a két új játékost esetleg hát egyengetni az útját, illetve egy picit rávilágítani, hogy azért valóban ez másabb már, mint amikor tényleg csak mondjuk ranketen lövöldözgetsz, és annak ellenére, hogy király vagy, még nem biztos, hogy mondjuk egy csapatban is ugyanúgy megállod a helyed. Pedig úgy tűnik, hogy Soma és Márki egyébként elég jól beépült a csapatba, és hogy mondjam, velük együtt lett komplett a line-upotok. Hát igen, egyébként ez egy tanulási görbe, ami szinte az ember élete végéig tart. Úgy érezzük, hogy talán Soma eleinte jobb, hamarabb elkapta a fonalat, mint Márki. Aztán pedig, nem tudom, egy pillanatok leforgása alatt Márki olyan jól alkalmazkodott, hogy talán Somát is elhagyta
a vége felé a fejlődésben és az integrációban a csapatba. De erről inkább tényleg Herki tud olyan formában mesélni, hogy milyen volt mondjuk eleinte scrimelni mondjuk tavaly szeptember-október környékén, meg milyen esetleg most mondjuk az elmúlt egy hónapban, vagy milyen egy MNEB mérkőzés. Igazából ég és föld különbség van a kettő között, mert tényleg amikor oké, hogy megvannak azok a mechanikai skilljei az embernek, hogy tud lőni, ismeri a szögeket, tudja, hogy mikor, hogy a pálya hogy néz ki, mit, hol kell mondjuk kibontani esetleg, de a lényegét, azt, hogy mikor, hol kell lenni és mikor, mit kell csinálni, azt nem lehet csak így asőtésszerűen megtanulni, ahhoz tényleg rengeteget kell scrimálni, kodokat nézni, esetleg tényleg felmenni a pályára és megnézni a dolgokat, esetleg másik ellenfél nélkül bemenni ugyanúgy, mint ahogy rendesen mondjuk menne egy támadás vagy védést felpakolni, végzele időre, és így szerintem ez a heti 6 kötőjel 5 scrim, meg egy ilyen kodozós, pakolgatós, átbeszélős nap, ilyen 3-4 hónapon keresztül azért meghozta a hatását, mert teljesen két külön ember, két másik emberre játszunk, nem mint anno. Hogy voltunk hárman a pályán, akik mondjuk tudták is, hogy mit kell csinálni, mert két ember, akinek fogni kellett a kezét, és mint egy távirányítós kis autót így nyitgatni a pályán, hogy na akkor te ide menjél, te itt legyél, te ezt csináld, te ne ezt csináld, most azért ez már teljesen más. Egyébként jó is, hogy ugye most egy játékos, illetve hát mondhatni, hogy a csapatnak a menedzsere is tulajdonképpen virtuálisan itt ül velem szembe, mert ez engem mindig is érdekelt, hogy ugye játékosként, amikor jön egy új csapattárs, akkor mik azok mondjuk azok a szempontok vagy kvalitások, ami után azt mondod, hogy de jó, hogy ő is a csapatban van, illetve hogy ez mennyivel lehet másabb menedzser szemmel. Tehát, hogy esetleg ugyanazt nézitek egy játékosban, hogy szerintetek jó-e, hogy a csapatban van, illetve kiegészíti a többieket, vagy esetleg eltérő lehet, hogy mi az, amit meglát egy csapattárs, vagy éppen egy menedzser, ami egy erőssége lehet az úgymond újoncnak. Ez azért érdekes, mert én ezt úgy csinálom, hogy a játékosaimmal együtt megbeszélve vizsgáljuk a potenciális, hát mondjuk azt, hogy jelentkezőket, vagy kiszemelteket, inkább talán lehet ez a helyes kifejezés, mert például Soma akkoriban még, amikor mielőtt csatlakozott, még Nice Gaming-es volt, és ő úgy jött át onnan, Marky Jesus pedig éppen mondhatni free agent volt, szétesett a team plague, nem volt csapata, őt pedig így karoltuk föl, és hát nekem és a játékosok, bocsánat, a játékosoknak és nekem folyamatosan együtt kell dolgoznunk azon, hogy tehát tudásban is, megjelenésben is, ugye ez csak akár online, vagy akár fizikai megjelenésben is, olyan játékosokat válogassunk össze, akiket sokrétűen felhasználhatunk. Tehát például lehetséges, hogy mondjuk a játékosok kifejezetten a játékra hagyatkoznak, de én igenis vizsgálom azt, hogy mondjuk milyen az online e-sportos előélete a játékosnak, voltak-e botrányai esetleg, milyenek a publikus megnyilvánulásai, mert nyilván attól függetlenül, hogy ha valakinek a negatív a múltja, nem feltétlenül riadunk meg tőle, csak tudjuk azt, hogy mondjuk vele lesz valami extra munkája, vagy a csapatnak, a játékosoknak játékon belül, vagy nekem játékon kívül, amiket lehet, hogy le kell fektetni előre új szabályokat, amik előtte nem vonatkoztak arra az emberre, azokat meg kell vele értetni. Tehát ilyenkor így kéz a kézben próbáljuk a lehetőségeket feltárni a játékosokkal. Én azt tudom mondani, hogy talán egyébként én vagyok a szigorúbb, meg én vagyok a szűkebb keresztmetszet, mint maguk a játékosok. Ami lehet, hogy eléggé ritka, de azért ezzel nem tudom, mennyire ért velem erkélye, de szerintem én előbb mondok játékosra nemet, mint ti, nem? Hát ez valid egyébként. Mert mi tényleg csak azt nézzük, hogy ingén mit csinál az ember, de meg így, hogy így online milyen az online jelenléte, itt hogyan csinál, hogy voltak-e valami botrányai, mondjuk akkor
érdekes, hogy én is itt vagyok. Volt esetleg olyan, hogy mondjuk, vagy a játékosok azt mondták, hogy jó lenne, hogyha ez az új ember bekerülne, és mondjuk te vétóztad meg, vagy fordítva. Tehát volt-e hasonlóra volt példa? Volt még hozzá, még annak idején, amikor az első MNAP kvalifikáció volt, akkor Vióza volt az, akire azt mondtam, hogy nem kéne felvenni a csapatba, szerintem, mert még nem áll készen arra, hogy profi e-sportról legyen, vagy pedig Magyarország top csapatába, top 1 csapatába szerepeljen, hogy neki előtte még van egy nagyobb tanulási görbe, hogy be kéne járni, amilyet ide jön. És igazából 4 ember véleményével ment szembe az enyém, és hát ilyen szempontból demokrácia van, tehát ezt én nem fogom megvétózni, hogy ne vegyük fel. De végül annak a sztorinak végül az lett a vége, hogy az MNAB mikor is... Warm-up után. Ja, MNAB warm, nem warm-up volt, az a... Osztályozó. Igen, osztályozó döntőjén, tehát hogy az első MNAB kvalifikáció döntője után volt az, hogy végül a csapat elköszönt Viózától, mert belátták azt, amit én előre így megjósoltam, hogy valószínűleg ez lesz. És látjuk azt, hogy egyébként mennyire bejött ez a kis jóslatom, hogy én azt mondtam annak idején, hogy Viózának 1-1,5 év maximum, ha ráfekszik a játékra, Magyarország egyik legjobb játékosa lesz, és láss csodát, jelenleg a Salamandernek szerintem egyébként egyik húzó embere. És most így megkérdezem a Herkit, hogy neki erről mi a véleménye. És egy kicsit így viózázzunk. Persze, igazából Vióza nem késődött el egyáltalán, szerintem attól, hogy ki lett rakva a csapatból, megfogta, leült, játszott, megnézett minden bodot, ami fenn van az interneten, gondolom, amit még nem látott, aztán összekapta magát, és tényleg egy színvonalas játékos lett belőle. Ja, tehát ilyen volt. Olyan, hogy én hoztam volna ide játékos, és az lett megvétózva, az is elképzelhető, hogy volt hasonló, de most így hirtelen Rainbow kapcsán nem tudom ezt felidézni, ha most egy csak a Rainbow Six-re hagyatkozunk. Uh-huh. Ugye hát a Wild, ha minden igaz, akkor 2017 óta van jelen a Rainbow-ba, de hát én úgy gondolom, hogy még régebbre nyúlik vissza maga a klán, szóval ez az egyik, hogy azért egy nem mindennapi dolog, főleg Magyarországon, hogy több éven keresztül nem csak aktív, de mondjuk meghatározó szerepet tölt be egy csapat. Az egyik kérdésem az, hogy ugye milyen ezt megélni, főleg a Rainbow kapcsán, meg hogy mi kell ahhoz, hogy egyáltalán ilyen szinten tarthassa az ember, és a másik pedig az, hogy ugye Herki szintén nagyon régóta a csapat tagja, már olyan, hogyha leegyszerűsítjük a virtuális világra, akkor ilyen klubhűségnek az egyik mintaképe is lehetne, ugye? Szóval ez sem mindennapi, mert igazából egy csomószor lehet azt látni, megalakul egy csapat, nem jön le az első tornán az eredmény, köszönjük szépen a viszontlátásra, vagy nagy részt átalakul egy csapat, és akkor keres magának jobbat, vagy hát az általa elgondoltak szerint talán talál jobbat. Úgyhogy ez egy érdekesség, és csak azért, mert hogy mit is takar ez a Wild életérzés, mert szerintem emögött már van valami hasonló, nem? Hát Herki a 700 napos Wildos, úgyhogy ő tudja megmondani. Szerintem ezt a legjobban, hogy milyen a vágyba lenni. Hát felesleges szerintem azt csinálni, hogy első kudarc után oszlani, vagy új játékosokat keresni egyből, mert igazából nem attól jó ez csapat, hogy nyernek, hanem attól, hogy a kudarcok meg a lúzok után is még együtt bűr maradni a csapat. Ez itt teljesen megvan, főleg most, hogy szerintem rengeteg magyar csapat, aki mondjuk úgy jön oda, hogy hoppát, akkor az első season-t megnyertük, akkor a másodikat is simán megfogjuk, és mondjuk játszik egy teljesen underdog csapattal, mondjuk kikap a Volgártól, mint mi. És így szerintem egy gyengébb mentalitású csapat fel is oszlott volna azonnal. Akármi, teljesen mindegy, hogy akármi mennyire jók, de ők így azt mondták, hogy nekik a lelkük ezt nem bírja el, hogy egy ilyen csapattól kikapnak. Ez teljesen felesleges, mert ott van tökéletes példa erre az Empire. Például, akik embert se változtattak, szerintem
egy évig, és a semmiből Pro League-be jutottak így egyenesen. Úgy, hogy még előtt az Empire-nak a core csapatával, még annak idején még mi is játszottunk ligákban viszonylag szoros meccseket, és ebből látszik az, hogy milyen messzire el tud jutni kb. Ugyanarról a szintről egy csapat, hogyha bíznak egymásba a társak, és sokáig együtt vannak. Nyilván egyébként eljut egy pontra a csapat, eljut egy pontra, amikor már az időfaktor az már nem számít. Értsd azt, hogy mondjuk már a csapat együtt van mondjuk egy hárnéd, fél hárnéd egy éve, és ha ott vannak esetleg olyan problémák, amiket azóta nem tudtál megoldani, akkor lehet gondolkodni talán cserén, váltáson, nem tudom, más megoldásokon, másképpen felderíteni a probléma forrását, stb. Tehát, hogy kell egy csapatnak az idő, míg összeszokik. Alapból ez egy ördögi kör, mert eleinte összejön egy csapat, olyan kb. 80%-on tudnak teljesíteni, aztán elkezdenek taktikákat gyártani, elkezdik megkötni a saját játékokat, hogy ki hova megy, ki mit csinál a pályán, és a játékosok, vagy a csapatnak a teljesítménye leesik. Emiatt egyébként egy kb. Ilyen 50-60, de valamikor 40%-ra. És ilyenkor szokott az lenni, hogy jó, alapult a csapat, és egy másfél hónap után szétmennek. Mert eleinte minden jó, minden király, jó a hangulat, aztán amikor kötött játék jön, akkor ugye ez az, amiről beszéltünk a legelén Herkivel, hogy a kompetitív játékos és a skilles ranked játékos közötti különbség ilyenkor így beüt, hogy teljesen másképpen kell játszani. És hogyha a csapat együtt marad ennek ellenére, hogy visszaesetik a teljesítmény, ami mindig egyszer mondom természetes dolog, elkezdnek szépen fejlődni, telnek a hetek, hónapok, akár fél év, és ez a 40% felmegy vissza arra, kb. 80%-ra, amivel megalapultak. Olyan, mintha visszamennének az időbe. Annyi különbséggel, hogy ez a 80% az egy nagyon stabil 80%. Ott már nem ejtenek olyan nagy hibákat, jobban figyelnek egymásra. Tehát, hogy az a 80% már nem ugyanaz a 80%, mint a megalapuláskor volt. Csak visszajön ugyanaz a kedv, egy nagyobb stabilitás, és utána arra lehet még rá dolgozni valamennyit. És hogyha ennek az egész útnak a végén, amikor ezt kijárják, utána vannak gondok, és ez nem azt jelenti, hogy nem tudom, negyedik helyen végzel az MNB-ben, vagy ötödik helyen, nem feltétlenül ezt jelenti, mert nem lehet mindenki nyertes, az ezt tudjuk. Tehát, hogy van egy darab nyertes, meg egy darab másik, harmadik, meg stb. Nyilván a realitás talaján kell maradni, és azt kell nézni, hogy mennyit fejlődött a csapat. Tehát ha például volt egy csapat, aki előző MNB-ben, most csak mondok valamit, hatodik lett, és éppen hogy bennmaradt a csapat poolban, és most meg följött a harmadik helyre, az egy fejlődés. Az egy nagyon komoly fejlődés, főleg egyébként S2-ben, mert ugye ezt talán pont az előbb te is pedzegetted, meg mi is mondtuk, hogy ez a Season 2, sokkal erősebb, mint a Season 1 a Magyar Nemzeti Esport Bajnokságon. Ez természetes dolog, mert egy liga 2-3, inkább 4 season után tisztul ki annyira, hogy már tényleg a legerősebb csapatok vannak bent, és ki vannak szűrve azok, akik mondjuk nem tudják azt a szintet teljesíteni egyáltalán, akik mondjuk ez a 0 meg 1-2 győzelemmel kullognak hátul mondjuk a tabellán, vagy felosztanak a szezon kellős közepén. Ugye ezek a csapatok, akik szépen lassan kiszűrődnek ebből a rendszerből. Nagyon sok jó dolog elhangzott amúgy. Az egyik dolog például, hogy Herki mondta, hogy pofonnak is felfogható ugye a második szezon, illetve hogy ti mennyire éltétek meg kudarcként mondjuk a Volgár elleni vereséget, vagy amikor gyengébben teljesítettek. Tehát ti ezeket, hogy mondjam, inkább a negatív oldalára figyeltek oda, és azt próbáljátok pozitívra, vagy ezért rögtön kiszűritek, hogy jó, akkor ez jó volt, de még hogy lehetne ugye erősíteni a dolgokat. Mennyi idő talpra állni, és ezt ti belülről hogyan kezelitek? Erkő, hogy szerintem jobban meg tudja válaszolni, de előrejáróban annyit tennék hozzá, hogy szerintem a Volgár elleni vereségünk az nem fájt nekünk annyira, mint a Budapest 5 elleni 6-6.
De ezt szerintem talán, nem tudom, hogy Szerké, ő hogy élte meg személy szerint, ez nyilván mindenki más, hogy éli meg egy csapaton belül, de szerintem az a 6-6 az sokkal jobban fájt nekünk, mert az egy kvázi megnyert meccs, úgyhogy 4v2-t, 5v3-at, 1v3-at buktunk el, és be volt kólolva, hogy rással a BP-t már az első körben, nem figyeltünk rá, ezek olyan dolgok, hogy egy ilyen vereség jobban fáj, mint a Volgár ellen, ahol tényleg ez a, most tudom, mit csináltunk pontosan. Erről Herki tud szerintem bővebben mesélni kicsikét. Volgár elleni vereség az konkrétan egy nyert meccs volt, amit odaadtunk ajándékba nekik. A BP5 meccs meg konkrétan az volt, hogy tudtuk, hogy végig, hogy mit fognak csinálni, de mint hogyha így nem érdekelt volna minket, hogy ismerjük őket, és így szerintem elfelejtettük, hogy amúgy tudjuk, hogy mit akarnak, meg mit fognak csinálni. El sem kezdődött a kör, de már tudtuk, hogy mi lesz a taktika, amit fognak csinálni, de egyszerűen nem tudom, azonnal meccsen mi volt, nem úgy álltak a csillagok, nem voltak olyan szögbe a bolygók egymáshoz képest, vagy nem tudom tényleg mi volt ott. Az egy, szerintem az egy 7-2-es meccs volt. Nekünk persze. Nyilvánvalóan egyébként, hogy egy ilyen szezon az ugye hát jó néhány meccsből áll, főleg az alapszakasz ugye, ahol teljesíteni kell. Ti mennyire tartjátok fontosnak amúgy az alapszakaszbeli eredményeket? Mert azért azt szinte minden ilyen bajnokságban el szokták mondani, hogy nem egy-egy mérkőzés határozza meg, ráadásul ugye az MNB-ben folytatódik tovább a playoff-val. Számotokra mennyire fontos például az, hogy most másodikok, harmadikok lesztek, vagy ti hogyan elemzitek magát az alapszakaszt? Mentálisan fontos szerintem mindenképpen. Tehát az, hogy ugye már hozzá az ember egy playoffhoz, hogy második helyről várja a harmadik, kötőjel negyedik helyről érkezőket, vagy akár ötödik helyről, hogyha akkora upset van és annyira jó valamelyik underdog csapat a szezon vége felé. Ettől függetlenül ezek még mindig random BO1-ek, amik vannak itt ugye az alapszakaszban. Aminél előfordul, mondjuk egy pályán előfordulhat az, hogy az ember katasztrofálisan játszik, és akkor következőre összedi magát. Kettőn már ezt nem teheti meg egy BU3-ban, akkor tényleg a másik ellenfél a jobb. Aznap valószínűleg. Nem tudom, hogy Herki, te így akár a lebonyolítás, vagy e kapcsán egy, hogy vélekedsz te, mint játékos? Szerintem egyébként azon kívül, hogy ugye most már úgy van az MNB, ha jól tudom, hogy ahogy végzel a season végén, úgy kapsz egy plusz pénzt a helyezésedért. Azon kívül szerintem még egy jó ilyen taktikai húzás is lehet az, hogy kb. Alapszakaszban csak arra játszol, hogy játszassál a playoffon, és majd onnan bejutsz a döntőbe. Én ezt egy jó taktikának látom, de nyilvánvalóan sokkal nagyobb mentális előnyt jelent az valakinek, hogy például első vagy második helyen végez az alapszakaszban. De azt is egy valid opciónak látom, hogy tényleg valaki csak eljátsza azt, hogy ő mennyire rossz, és vállal egy ilyen hatalmas 50-50-t, hogy hát akkor most végzünk olyan helyen, hogy játszassunk a playoffért, ott jól végigverünk mindenkit, az bejutunk a döntőbe például. És egy nagy gamble lehet, szerintem legalábbis. Azt gondolom, hogy egy dolog mellett abszolút nem szabad elmenni, ez pedig amit a szezon előtt is mondtak, meg azért látszik is a Rainbow Six mezőnyben, hogy ugye Salamander és Wild, ugye a két legerősebb csapat, na vajon ki fog nyerni, hogy fog alakulni. Viszont nagy kontraszt volt egyébként az alapszakaszbeli két mérkőzés között. Ugye az egyik az döntetlennel ért véget, a másikon a Salamander tudott nyerni. Valóban ekkora különbség volt a két meccs között, vagy mi történt egyébként, hogy az egyik amolyan szoros, a másik pedig igazából hát egyoldalú mérkőzésként ért véget? Erre te válaszolj, Herki, szerintem. Hát igazából fogalmam sincs, hogy mi történt, de
utóbbi időben sok konfliktus volt a csapaton belül, amiket már remélhetőleg tudtunk tisztázni, el tudtuk simítani az ügyeket. Remélhetőleg most már tényleg 100%-on fogunk játszani, mert akkor, amikor döntetleneztünk, az a meccs, az kb. Megnyertük, csak ott is ugye eltroltunk jó néhány kört. De ez a legutóbbi, ez kritikálna Luli, ami ott történt. Gatya volt, finoman szóval. Jó, ott, itt most egy olyan pofonba szaladtunk bele, amiben nem lett volna szabad. Szerintünk egyébként ennyi készülés, ennyi készülés és ennyi odafigyelés után, tehát azt sem mondhat, tehát itt nincs kifogás szerintem. Egyszerűen nincs kifogás a játékunkra, ami volt a legutóbb kószán a Salamander ellen. A mapban úgy alakult, ahogy mi szerettük volna egyébként, tehát hogy még csak arra sem lehet fogni, hogy nem lett jól lebannolva, mert ezt a pályát szerettük volna játszani, vagy pedig újra kafét. Nem okozott különösebben meglepetést az, hogy mit játszottak. Nyilván volt benne egy kis szerencsefaktor, az mindig volt. Például Popet az, akinek eddig mindig beton volt a teljesítmény a csapaton belül. Most ilyen timing hibák voltak, amit nem is nagyon lehet ráfogni, hogy az ő hibája. Tipikusan ének, hogy ha egy másodperccel előbb megy egy ajtón, akkor hátba lövi sztrájkot, aki előtte, vagy utána kettőt entrizett egyébként a duplán lőtt szájtra, vagy egy másik eset, egy másik kör, ahogyha mondjuk egy másodperccel később érkezik, akkor megint csak ő tudja lelőni a valamelyik Salamander játékost, megint nem lett volna az ember előny. De azt a meccset a Salamander egy fair küzdelemben, de simán megnyerte, és kb. Csak magunkat hibáztatjuk azért, hogy az a meccs, hogy az a mérkőzés így alakult. Úgyhogy most az kb. Az a játék a részünkről a MNEP hátralévő felében, hogy bebiztosítjuk a második helyünket a rájátszás előtt. Mert azért szerintem, bár ja, van abban, amit Herki mondott, hogy hát igazából tök mindig mondatok ez, hogy play-off-ba vagy, ez igaz, viszont hogyha le kell nyomnod több BO3 meccset, egyrészt sokkal kidemózhatóbb vagy, tehát az ellenfelek jobban fel tudnak ellened készülni, és hogyha azért második helyről kerülhetsz be a döntőbe, azért ott mondjuk potenciálisan 2, maximum 3 pályán mutatod meg a taktikáidat a leendő döntős ellenfelednek, ami hát nyilván látjuk, hogy most az már biztosan a Salamander lesz, mert nem hiszem, hogy innen most ők beszednének mondjuk 3 vereséget, hogy akár elejük ugorjunk, az nem igazán tudjuk elképzelni, hogy ők innen most összednek 3 vereséget. Bár játszani fognak még kikkel, PLG-vel, BP5-tel, stb., de nem hiszük. Az igazság, hogy nem tudjuk, valamiért azt érezzük egyébként, hogy Magyarországon, meg inkább mondjuk azt, hogy az MNEB-en a csapatok, amikor a Salamander ellen játszanak, mintha nem is vennék komolyan a játékot. Bár ez egy hét egy után nehéz, gondolom, a szánkból hallani, vagy fura, de úgy játszanak a csapatok a Salamander ellen, mintha nem hinnék el, hogy megverhetőek. És amikor mi 6-6-ot játszottunk velük, ott azért lehetett volna, nem tudom, a csapatok nem azt fogták fel, hogy jaj, a Salamander megfogható, hanem ó, a Wild esetleg meg tudja fogni a Salamandert. Hallottam ilyeneket, hogy Salamander meccs előtt egy hétig nem scrimeltek, mert nincs értelme. Tehát nem is ilyen jövőbe tekintően készülnek néha a csapatok, hanem csak a következő meccsre. A következő meccs, mi a Wild-a tipikusan úgy készülünk, hogy nem a következő meccsre, hanem a következő Challenger League kvalifikációra, vagy az MNEP döntőre. Tehát kb. Már mi úgy készülünk, hogy a következő utáni 10 lépésre, és nem pedig a következő lépésünket fontolgatjuk. Azt már rég eldöntöttük, hogy az hogy lesz. És mint hogyha rajtunk kívül, még csak a team play az, aki komolyan venné a Salamander elleni mérkőzéseket. A BP5-ös podcastból egy kicsit, mint nekem az jött volna ki, meg ahogy beszélnek a BP5-ös játékosok, hogy ők nem arra mennek rá, hogy elsők legyenek az MNEB-en. Az egy szép dolog így kimondani, hogy persze nyerni akarunk, de mintha ők így belőtték volna, hogy ők másikak akarnak lenni. És szerintem ez nem egy túl jó mentalitás. Mi mindenképpen az első helyre célzunk,
akárhol végzünk az alapszakaszban, ha a hatodikként jutunk be az alapszakaszból a playoffba, akkor is az első helyre fogunk célozni, és oda fogunk magunkat lőni. Nem akarjuk szerintem, tehát mi ilyeneket nem akarunk csinálni, hogy hát legyünk második, akkor és akkor annak úgy örülünk. Nem tudom, Herki, te nem érzed ezt? Nem, hogy a többi csapatban, vagy csak én érzem ezt? Mert akkor nem folytatom, hogy csak én így gondolom. De ugyanez. Szerintem is, hogy ellenünk játszanak csapatok, az teljesen más, mint ahogy a Salamander ellen, hogy nem is értem miért. Mikor csak... Főleg az, hogy teljesen demozható a Salamander. Felmondott szerintem az összes map, amit játszottak, minden mapjuk. Van. Jó, mondjuk lehet azóta már változtatnak valamit, de kiinduló pont az alapból van. Ez... Amiből lehet alapozni, ugye már Challenger League-en játszottak 14 meccset. 12-t. Egy hónap leforgás alatt ugye. Igen. Ráadásul. Plusz ott volt előtte a CL Quali. Emneben mondjuk. Na minném, hogy ugyanazokat a taktikáikat játszanák, vagy játszották volna. Most már mondjuk szerintem teljesen mindegy nekik. Bár nem tudom, hogy fog alakulni a sorsuk Challenger League-ben, mert ugye most jönnek majd a változtatások, ezt a héten, jövő héten jelentik be. Hogy lesz a EU, Pro League, meg a Challenger League. De nem hinném, hogy a MNB-ben ugyanazokat játszották volna, mint Challenger League-en, de azért ad nekik egy képet, hogy milyen stílusban játszik a csapat. Mert igazából nem elég az, hogy tudod, hogy mi az ellenfél taktikája, hogy mit hova rak fel, mi hol van, ki mikor hol van, hanem az is nagyon sokat számít, hogy tudják, hogy milyen stílusban játszák, mert ugyanazt a setupot lehet játszani végtelenféleképpen. Annyi nem elég, hogy tudod, hogy hol van az ellenfél, de egy képet ad, hogyha valaki nem csak nézi, nem csak látja, hanem nézi is a meccseket, akkor azért lehet tudni, hogy nagyjából hogy fog adott dolgokra reagálni a másik csapat, és ez alapján nagyon könnyen lehet counterelni azt, amit csinálnak. Meg is előztetek egyébként, mert az is, hogy mondjam, így azért dolgozott a fejembe, hogy azért itt címvédőként, meg úgy unblock, amikor valaki megnyer egy bajnokságot, akkor utána nyilván emelkednek az elvárások, meg hát ugye rögtön az lesz a következő kérdés, hogy na hát akkor csak az a cél, hogy megnyerni. Szóval, hogy számotokra egyébként kudarc lenne, ha mondjuk nem sikerülne megnyerni, illetve hogy miből tudtok... hogy mondjam, ilyen motivációs táplálékot gyűjteni. Például egy ilyen ellenlábasból, akit tök jó lenne legyőzni, vagy hogy újra megnyerni, és egyedüliként kétszeres MNEP bajnoknak mondhatnátok magatokat, vagy mi az, amiből tényleg folyamatosan még több erőt, energiát tudtok gyűjteni egy ilyen versenysorozatra, vagy akár arra, hogy nemzetközi szinten játszatok, vagy bármire, hogy hasonló magas színvonalon tudjátok folytatni folyamatosan a játékot. Belőlem merítenek erőt, és hát a kopasz fejemből. Ennyi erőt ad? Mert akkor minden csapatba kell egy hajatlan menedzser, és onnantól kezdve szárnyalni fognak, nem? Akkor a BP5-nél beállnak, nem fog örülni. Igazából a legnagyobb motivációt ezek az ilyen, legalábbis nekem ezek a például a külföldi ilyen sikertörténetek a játékosoknál, hogy egy senki volt egy fél éve, most meg már ott van Pro League-ben, vagy például ott van Sajko, kibannolták 2 évre, nem a bajta a játékot, hanem ugyanúgy még többet játszott, mint előtte, azt most ott van egyik legjobb játékos a világon, vagy mint csapat az Empire, vagy például rengeteg olyan játékos van, aki konzolon kezdte, megszüntették ugye a konzolos ligákat, aztán nem abba hagyták a játékot, hanem most is ott vannak a Pro League-be. Mondjuk ez javarész már csak az amerikai színre jellemző, mert Európában már nem sok konzolos van, aki profi. Talán Uno, akit tudok így most fejből.
Mondjuk ő nem volt pro konzolon, ha jól tudom, de... Mondjuk azért, de azért Amerikában nagyobb is a konzolos világ. Tehát ott jobban megy a konzol, az Xbox meg a PS, főleg az Xbox egyébként. De például, ha jól tudom, Bosco ő megnyert az Invitational-t konzolon is, meg most PC-n is. Ilyen emberekből azért lehet motivációt szerezni. Bár hozzáteszem, hogy előbb azért itt félig meddig elpoinkodtuk, de talán itt jön be a menedzsernek a szerepe. Nem tudom, Dedi, hogy te hogyan dolgozol föl mondjuk egy-egy rosszabb eredményt, mert kvázi kicsit olyan, mint amikor neked kellene ugye a, nem is tudom, ilyen vezéregyéniségként talán ugye akkor is a lehető legpozitívabban hozzáállni. Te ebbe így szoktál segíteni a játékosoknak, vagy ez is közös megbeszélés, vagy hogyan állsz ehhez a kérdéskörhöz? Én ezeknek segítem, de hogy... Elhatárolódsz. Igen, viccet félretéve... Persze, amikor csak tudom, akkor foglalkozok a csapattal. Például ugye most Herki annyit spoilerezett, hogy volt egy kis belső konfliktus, nyilván amiket... Egyébként nem az eredmények váltják ki nálunk, tehát hogy nem egy vulgár BP, csak többi meccs váltja ki nálunk a vitákat. Sokkal inkább szerintem előbb össze lehet kapni egy gyakorló meccsen, mint egy tét meccsen. Tét meccsnél az egész csapat a legprofibb mentalitással megy be, és jön is ki belőle, és tudják, el tudják fogadni, hogy ott mi történik. A gyakorló meccsen nagyobb a frusztráció, mert tényleg a cél a gyakorlás, ha valami nem úgy alakul, amit mondjuk gyakorolni szeretnénk, nem tudjuk megvalósítani magát a gyakorlást rendesen, az okozta egy kis frusztrációt, és akkor az én feladatom az, hogy ezt megoldjam, és ha kell, akkor napokon át, órákon keresztül beszélgetni játékossal vagy játékosokkal, fejeket mosni, egy Herki esetében száját szappannal, igaz? El szokott szaladni a ló? Kicsit a káromkodás vonalán? Herki? Nem tudom, miről beszélsz. Nem egy rendes gyerek. Tiszta lélek vagyok. Hát tiszta a lelked, mert ami bennem az kiadod, az biztos. Igen, tehát egy bordában kell azért tartani a játékosokat, amennyire lehet. Nem egyszer látom azt, hogy mondjuk egy játékosom, pontosan bocsánat, ex-játékosom mondjuk elmegy a Wildból, és hát felszabadul. Nem mint itt börtönben lennének a srácok. Ugye nem vagytok börtönben? Mondd azt, hogy még nem vagytok. De elmegy innen, és amiket itt tanul, nem mindig viszi magával, hanem így egy fog és kidobja a kukába, és egy olyan személyisége szabadul el, ami a legkárosabb akár egy jövőbeli csapatára. De nem egy ilyenek, nem csak R6-nál mondom ezt, nem több játékra vonatkozóak, hogy nem egyszer látom ezt a példát, hogy nem azt mondom, kifordul magából, vagy kimutatja a fog a fehérjét, de látszik az, hogy jó, hát most nincsenek meg itt ennek a kopasznak a szabályai, akkor most lehet mindent is, és akkor van, amikor az vagy olyan csapatba megy, ahol mondjuk egyáltalán nincs menedzser, vagy a menedzser nem ismeri fel ezt a szituációt, az hamar tönkre mehet az a csapat alapvetően. De az igazából annyira a saját munkámra így, hát így dicsérni, vagy szidni, nem nagyon szoktam, én csak csinálom a dolgomat. Azt megint csak így a játékosan vagyok most, ha itt van, akkor egy Herki, aki már tényleg, mint mondtam, már 700 napja vágyos. Igen, is. Igazán elvadult akkor, tehát ez... Igen, mondható. Ő az, aki meg tudja mondani, hogy milyen velem együtt dolgozni, mert ilyet nem mondanék, hogy én olyan a játékosok fölött állok, én inkább mellettük és mögöttük, és segítem őket. Nem tudom, Herki, te voltál MNET döntős itt, voltál fentlent, mondjad. Hát tényleg amúgy sokszor az van, hogy rájön Nedi, beszél, így odafigyelsz rá, hogy mit mond, de így nem veszed komolyan, és így elmész egy MNAP döntőre, és tényleg az van, hogy azt csinálod, úgy csinálod, ahogy mondta, előtte a felkészülést is, és akkor így utána leülsz, csak büszke vagy magadra, és így mondod, hogy talán mégis van valami abban, amit mond ez a kopasz folyamatosan. Ezt lehet, oda kéne rá figyelni. És akkor így elkezdesz rá figyelni, hogy miket mond, és amúgy rájössz, hogy amúgy nem
arról beszél, hogy milyen szép az idő kint, meg azért beszél, hogy beszél, hanem tényleg van valami értelme is annak, amit mond. Ez ugye az mondjuk egy bootcampnél, ugye, amikor ezt pont veszed ki, a kettőt átélte, hogy elmondtam a csapatnak, hogy hogyan kéne bootcampelni, pontosan, Rittig nem úgy csinálta a csapat, ez pont az MNAB osztályozó döntő előtt volt ez a bootcamp, és annak meg is lett a, hát mondhatni, a negatív eredménye. Az MNAB döntő előtt, úgyhogy ugye Tontut le kellett hozni Finnországból, és így az utolsó alapszakasz meccs hétre ugrott be, igaz, ma akkor ment el kombat. Két héttel a vége előtt. Ja, két héttel az alapszakasz vége előtt, mert nem akart egy rift meccsre ugrott be, meg egy ICU-ra, meg egy Nice-ra is, háromra akkor. Ja, hát az ICU-ra ott még én mondjuk is játszottam. Mondjuk ott te is játszottam. Ott én is játszottam, mert ott azt hiszem se Hedi, se kombat nem volt. Mert akkor mit tudom, egyéb elfoglalatságok voltak, hogy nem volt ilyen, hogy szétmenne a csapat vagy valami. A végén mondta ugye a kombat azt, hogy akkor ő felép. És na az előtt a bootcamp előtt még egyszer elmondtam, hogy emlékeztek múltkor mit mondtam és miért rossz volt a bootcamp? Na akkor most még egyszer elmondom, hogy legyen az a bootcamp, és úgy csinálta a csapat, és jól is működött az a bootcamp, és meg lett a pozitív eredménye a dolognak. Azóta van az, hogy leginkább, hogy a bármilyen fontos témában beszélgetünk a csapattal, akkor is mondjuk ott van Popet, Herki, akkor meg ott volt Dino, stb. Akkor esetleg az újatnak el szokták mondani, hogy figyelj, most Teddy elmondja amit, a kis mondókáját, legyen az rövid vagy hosszú, de arra figyelsz, mint az állat, és jegyzed fejben, ha kell, akkor jegyzeteled, mert ha nem úgy csinálod, az baj. És ez szerintem, ez számomra egy pozitív visszajelzés mindenképpen a fiúktól. Hát akkor ez ilyen minden héten háború Daddy Edition, nem? Tehát így Pacino helyette vagy az, aki megmondod, hogy... De rendszerűen nem ennyire elvadult azért a helyzet. Hiába vad a nevünk, azért ennyire nem elvadult. Tehát, szerencsére a legtöbb esetben nyugi van és rendesen készül a csapat. Amikor kicsit nagyobb a feszültség, akár most nem játékosok között, hanem nagyobb a feszültség, mert nagyobb stressz éri őket, mert éppen mondjuk vizsgáznak ugye a magánéletükben, egyetemen, stb. Pörögnek ezek a dolgok, vagy otthon a családban gond van, vagy becsúszik tényleg mondjuk pár vereség esetleg, jön egyre nagyobb a nyomás, jönnek a fontosabbnál fontosabb mérkőzések, közeledünk a playoffhoz, ilyenkor az ember türelme is kisebb, és hamarabb tud robbanni egy bomba, ami mondjuk lehet, hogy ez egy petárda volt, de aztán egy összekötsz öt petárdát, az még nagyobb lesz. Hát, ha még én is beszállok egy dinamit rúddal. De általában utána rend van, szerencsére. A végére még egy olyan dolgot mindenképp akartam kérdezni, ami hát elég különleges eset, mert nem minden évben van járvány, és ugye azt gondolná az ember, hogy jó, hát most a gamerre milyen hatással van, ugyanúgy otthon ül, játszik, készül, lenyomja a meccseit, stb. Viszont azért most már egyrészt ugye mondták, hogy ha teheted, akkor maradj otthon, és hogyha a négy fal közé vagy szorítva húzamosabb ideig, akkor hiába van neked egy olyan elfoglaltságod, ami alapvetően tök jó, meg élvezed, meg stb., de ugye elindul az emberbe az a fajta frusztráció, hogy nem tud ezt csinálni, azt csinálni, amazt csinálni, amit azért egy átlagos hétköznapon megtehet, vagy éppen szeretne megtenni. Nálatok jelentkezette, vagy ti hogy érzitek, hogy egyáltalán ez ténylegesen rányomhatja a bélyegét egy csapat, vagy egy játékos teljesítményére, hogy most már azért jó néhány hete azért keringenek ilyen-olyan hírek, meg hát azért nem árt, hogyha tényleg a négy fal közé vonul az ember. Technikailag mondhatni azt, hogy menedzser részről annyiban sérült, hogy másfél, maximum két havonta akartunk egy többnapos bootcampet, aminek az első felvonása megvolt még itt. Mikor, Herki? Január, február? Nem, március elején. Március, március elején, február vége. Igen, tudom, és akkor úgy időztettük volna, hogy max egy másfél, igen. Herki pont beteg volt, és utána jött az egész járványos téma. Hát, hogy ilyen másfél, max két hónappal később akartuk a következőt, és akkor ezt pont úgy időztettük volna,
hogy az MNEP playoff előtt, meg az MNEP döntő előtt is, hogyha úgy alakul, akkor tudjuk ezt nyomatni. Hát ugye nyilván ilyen szempontból erre nem lesz lehetőségünk, pedig hát bár Herki fizikailag nem volt ott a bootcampen, ő már akkor home office volt, tolta a bootcampet. Szerintem akkor voltunk a legbetonabbak. Az, hogy mondjuk nem tudom, te Herki így játékosként mit érzékeltél ebből a stay home? Igazából az az egyetlen egy baj vele, hogy nem megyek sehova alapból, de így még hogyha akarnék, se tudok. És tényleg az, hogy konkrétan még kondiba se lehet elmenni, és tényleg be vagyok zárva szobámba egész nap, maximumval ki tudok menni az udvar, az nagyon rossz. Tehát tényleg kell valami emellé, hogy teljesen ki legyen egyensúlyozva az a állapot, a mentális állapot, ami kell ehhez, mert folyamatosan ugye teljesíteni kell, itthon vagy, még konkrétan friss levegőre is tudsz kimenni normálisan, mert most kimegyek az udvarba, az oké, de az megunom egy perc alatt. Az, hogy elmegyek kondiba, mondjuk egy meccs után, vagy meccs előtt, de nagyon jó, nagyon sokat számít. Mert valahogy, hogyha fizikailag elfáradsz, akkor jobban tudsz utána mentálisan teljesíteni. Vagyis hát legalább én ezt így érzem, meg ezt én így tapasztaltam. Meg hát ugye fontos is a testmozgás, ezt mindenki elmondta. Uh-huh. Hát szerintem akkor ezzel a tanulsággal egyébként remek végszót is kapott a beszélgetésünk, úgyhogy hát a Wild 2 személyének, menedzserének, illetve játékosának, Bondedinek és Herkinek szeretném megköszönni, hogy itt voltatok, úgyhogy srácok, sok sikert a KNTM-nek további szakaszában, és hát majd meglátjuk, hogy lesz-e címvédés vagy sem, de én úgy gondolom, hogy ti mindent meg fogtok tenni a cél érdekében, úgyhogy köszönöm szépen az interjút, és hogy időt szántatok ránk. Mi is köszönjük szépen. Köszönjük. Sziasztok. Hello, sziasztok. Ha tetszett a videó, akkor lájkold és iratkozz fel a csatornára, és a csengőt se hagyd ki a sorból. Kövess minket Facebookon, Instagramon, és látogass meg az esport1.hu-t a folyamatosan frissülő hírekért.